Sziasztok, történetmágusok! Úgy tapasztalom, hogy még mindig elég nagy a kavarodás a fejekben a szerkesztés, meg úgy általában a könyvkiadás körül. Ezért a mai videóban szeretnék arról beszélni, hogy mi is az a szerkesztés. Sok hamis információ terjeng írói körökben arról, hogy mi is az a szerkesztés, kinek van rá szüksége, kinek és miért jó, és a többi. Ezért gondoltam, hogy most tiszta vizet öntök a pohárba, és beszélni fogok arról, hogy is néz ki egy szerkesztés. Én Vég Alexandra vagyok, szerkesztő-korrektor, és ez itt a Történetmágia csatorna, ahol az igazán jó történetek titkait fogjuk megfejteni, beszélünk a magyar könyvkiadás lehetőségeiről, és mítoszokat döntögetünk az írással és a könyvkiadással kapcsolatban. A szerkesztés a könyvkiadás folyamatának egyik lépése. A könyvkiadás folyamatáról és a különböző megjelenési lehetőségekről szeretnék külön videókat készíteni, úgyhogy ebben most nem mennék jobban bele. A szerkesztő elsősorban egy külső szem, aki képes objektívan tekinteni a kéziratra, és részrehajlás nélkül, szakmai tudással felvértezve megtalálja azokat a pontokat, ahol erősíteni kell és erősíteni lehet az adott kéziratot. Alapvetően kétfajta szerkesztést különböztetünk meg, a stilisztikai és a komplex szerkesztést. A stilisztikai szerkesztés a nyelvi szintre koncentrál, míg a komplex szerkesztés az magába foglalja a stilisztikai szerkesztést, illetve a tartalmi szerkesztést, mely utóbbi a történetre koncentrál. Fontos tisztázni a szerkesztési folyamat elején, hogy melyik szerkesztési fajtára van igény, ugyanis stilisztikai szerkesztés esetén csupán a nyelvi szint kerül javításra, a mondatszerkezetek, mondathoz, a stílus, a szóismétlések és a többi. Komplex szerkesztés esetén a szerkesztés kiterjed egy mélyebb szövegboncolásra, olyanokra, mint a fókuszálás, a karakterek motivációi, karakterfejlődési ív, érzelmi ív, cselekményív, a logikai bakik és még nagyon sok minden. Komplex szerkesztés esetén a tartalmi vagy fejlesztő szerkesztés az első, és ezt követi a stilisztikai szerkesztés. Elvégre felesleges lenne nyelvileg csiszolgatni egy olyan részletet, ami aztán esetleg kihúzásra vagy teljes átírásra kerül. A komplex szerkesztés több részből áll, és a mai videóban főként erről fogok beszélni. A komplex szerkesztési folyamat egy általános felépítését fogom most bemutatni, ami nem minden egyes kézirat esetén ugyanígy működik, ugyanis minden kézirat egyedi, minden megjelenési helyzet egyedi, és ezért nincs egy olyan folyamat, ami minden egyes kéziratra ráhúzható. Ráadásul a zsánerirodalomban is másképp működik a szerkesztés, mint a szépirodalomban, és ezen a csatornán ugye elsősorban a zsánerirodalomról lesz szó. Tehát a következőben bemutatott szerkesztési folyamatok is a zsánerirodalomra vonatkoznak majd. A szerkesztési folyamat attól is függ, hogy a kézirat milyen módon fog megjelenni, és hogy maga a kézirat éppen milyen szinten áll. A komplex szerkesztés első lépése az az, hogy a szerkesztő tájékozódik az alapkörülményekről, hogy hol fog megjelenni az adott kézirat, milyen zsánerbe tartozik, milyen korcsoportnak íródott, a szerzőnek ez az első regénye, vagy vannak-e korábbi regényei, és hogyha vannak, akkor a szerkesztő tájékozódik a korábbi megjelent regényeiről a szerzőnek, és a többi. Ezután a szerkesztő végigolvassa a kéziratot, és aztán leül beszélgetni az íróval. Ez az első megbeszélés több szempontból nagyon fontos. Egyrészt a szerkesztő megismerkedik az íróval, az író stílusával, hogyha korábban még nem dolgoztak együtt, vagy még nem ismerik egymást. Sokkal jobb élőben, élőszóban megvitatni a javítandókat, mint írásban, mert egyrészt így sokkal könnyebben le lehet kommunikálni ezeket az igazán fontos dolgokat, hogy mik azok a nagyobb pontok, amikben javítás szükséges,
illetve ilyenkor és az egész szerkesztési folyamat alatt a szerkesztő nagyon sokat kérdez az írótól. Például milyen dolgokat miért úgy oldott meg az adott kéziratban, ahogy, és hogy mivel, mi volt a célja, stb. Hogyha egy nagyon profi író és egy nagyon profi szerkesztő dolgozik együtt, vagy egy nagyon profi íróval van dolgunk, akkor talán nem feltétlenül szükséges ez a megbeszélés, de elsőkönyveseknél, vagy még viszonylag kezdőbb íróknál ez a megbeszélés nagyon sokat tud segíteni abban, hogy hatékony legyen az együttműködés. A harmadik lépés az úgynevezett kéziratfejlesztés. Ez nem egy kötelező folyamatelem a szerkesztésre nézve, függ attól, hogy az adott kézirat éppen milyen szinten áll. Tehát attól függ, hogy milyen mértékű átírást igényel a kézirat, ugyanis ilyenkor a nagyobb volumenű problémák kerülnek javításra, amik nagyobb átírást igényelnek. Ezért, hogyha van kéziratfejlesztés, akkor sokkal tovább is tart a szerkesztési folyamat. És akkor hozok néhány példát, hogy a kéziratfejlesztés során milyen problémák kerülhetnek elő. Ilyenek a logikai hibák kiküszöbölése, a hiányok kitöltése, a felesleges részek kihúzása, a betoldások, amikor valamit még jobban szükséges kibontani, az információs blokkok feloldása, a fókuszálás, a zsánernek és korcsoportnak való megfelelés, karakterek motivációi, karakterfejlődési ív, cselekményív, érzelmi ív, narrációs problémák és a többi. A lista az végtelen. Amikor elkezdtem szerkesztést tanulni, akkor elkezdtem összegyűjteni egy olyan listát a szerkesztési problémákról, amiken, hogyha végigmegy egy szerkesztő, én úgy gondoltam, akkor azzal kipipálhatja a szerkesztést. És hát nagyon hamar rájöttem, hogy ilyen lista nem létezik, pontosabban ez egy végtelen lista. Nem lehet felsorolni mindent, amin egy szerkesztőnek végig kell mennie, és hogyha azokat mind kipipálta, akkor készen van a szerkesztés. Ugyanis a szerkesztés az nem így működik, sokkal, de sokkal összetettebb ennél. Egy-egy adott kéziratnak nagyon speciális problémái lehetnek. Aztán a negyedik pontunk a tartalmi szerkesztés. Ez a kéziratfejlesztéshez nagyon hasonló folyamatrész. Itt még szintén a történet szintjét vizsgáljuk. Nagyrészt azokat a területeket, amiket a kéziratfejlesztésnél is, csak itt kevesebb átírást igényel a javítás. És végül elérkeztünk a stilisztikai szerkesztéshez. Ez az első folyamatrész, ahol a tartalmi szintet elhagyva már a szöveg szintjével foglalkozunk. Itt javítjuk a stílust, a túlírást, a mondatszerkezeteket, a mondathozt, a gördülékenységet, az ütemet, az elcsúszott metaforákat, a szóismétléseket, a helyesírást és a többi. A szerkesztési folyamat célja tulajdonképpen az, hogy a szerkesztő segítse abban a szerzőt, hogy a szándékát minél teljesebben és az olvasók számára minél befogadhatóbban tudja megvalósítani. Tehát a kulcsszavak itt a befogadhatóság, az érthetőség, a gördülékenység és a segítés. Ugyanis a szerkesztő nem írja át a szerző helyett a regényt, ez a szerzőnek a feladata, a szerkesztő csupán segít az írónak abban, hogy ezt meg tudja tenni. Hogyan segít a szerkesztő a szerzőnek? Kérdez, magyaráz és mutat. A szerkesztő nagyon sokat kérdez a szerzőtől. Olyan kérdéseket tesz fel, amelyek segítenek elindulni a szerzőnek egy-egy adott probléma megoldásában. Magyaráz, elmagyarázza, hogy mi az, ami nem működik, vagy mi az, ami sokkal jobban is működhetne, és hogyan, és miért. Illetve mutat, hogyha úgy könnyebb és egyszerűbb, akkor ír példamondatokat a szövegbe, viszont nagyon fontos, hogy ezeket a szerző minden esetben átírja a saját
stílusa szerint. Még egy nagyon fontos gondolat az, hogy a szerkesztés nem a hibák kereséséről szól kizárólag, hanem arról is, hogy hogyan lehet még jobbá tenni a kéziratot, és hogyan lehet a lehető legtöbbet kihozni belőle. Ugyanis minden kézirat megérdemli, hogy a lehető legjobb formájában kerüljön a polcokra. És akkor röviden szeretnék kitérni arra így a végén, hogy miért is alakulhatnak ki téves képzetek a szerkesztéssel kapcsolatban. Egyrészt, mert sokan írók, szerkesztők, de akár még kiadók sem feltétlenül tudják, hogy mi a különbség a stilisztikai és a komplex szerkesztés között. Ezért előfordul, hogy stilisztikai szerkesztést adnak el szerzőknek komplex szerkesztés gyanánt, és aztán a szerző pedig csalódik, mivel olyan visszajelzéseket kap az olvasóktól, hogy esetleg benne maradtak a regényben logikai hibák, vagy zsánert érintő problémák, vagy a korcsoportnak valami nem felelt meg a kéziratban. És ezeket egy szerző nem feltétlenül veszi észre, egyrészt azért, mert ő csak belülről képes látni a történetet. Tehát, ahogy említettem már, a szerkesztő elsősorban egy külső szem, aki kívülről tudja nézni a kéziratot, és erre a szerző maga nem képes, és nem azért, mert hogy a szerző rossz vagy tehetségtelen, hanem egyszerűen ez így működik, hogy ő nem tud kívülről tekinteni a történetre, és ez teljesen normális, ez teljesen rendben van. Másrészt pedig azért, mert egy szerzőnek nem kell, hogy olyan mély ismerete legyen akár a könyvpiacról, akár az írástechnikával kapcsolatban, mint egy szerkesztőnek. Ez sem azt jelenti, hogy ha bizonyos hibákat elkövet a szerző, hogy akkor ő rossz szerző, mert egyáltalán nem erről van szó. Az is előfordul, hogy a szerzőnek rossz korábbi tapasztalata van képzetlen szerkesztőkkel, aki vagy kivasalta a regényét, vagy beleerőltetett olyan dolgokat, amelyek nem is odavalók voltak, vagy esetleg önkényesen átírták a regényét, de fontos leszögezni, hogy egy jó szerkesztő nem tesz ilyet. És a harmadik dolog, sokszor a szerzők sem tudják, hogy mi ez a szerkesztés, hogy mit is csinál a szerkesztő, nem tudják, hogy mit kellene várniuk az egész folyamattól. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a mai videót, hogyha hasznosnak találtátok, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és kommentben szívesen fogadom a kérdéseket is. Sziasztok!